Kétségkívül a legnagyobb kedvencek között vannak. Miért éppen ők? Talán mert felegyenesedve olybá tűnnek, mint apró emberkék lennének? Vagy mert örökmozgók és játékosak? Vagy csak a Disney rajzfilmek tették őket sztárrá? Esetleg azért, mert rendkívüli az összetartás a családtagjai között? Lehet mindez szerepet játszik abban, hogy annyira szeretjük őket. De majd látni fogjuk, hogy a cuki külső mellett a gyilkos szándékok sem idegenek tőlük. Ilyen a természet. De mielőtt belevágnánk, jöjjön az intro. Bioport, I love this channel. Beautiful animals, so good. Almost as intelligent as I am. Bioport állattár, apró, aranyos gyilkosok. 10-1 tény a szurikátákról. A szurikáták nem csak az állatkerti gyűjteményekből elmaradhatatlanok, hanem a cápák, nagymacskák és krokodilok után a természetfilmek gyakori szereplői is, ellensúlyozva azok túlhypolt félelmetességét. Népszerűségük óriási, amit meg is érdemelnek, sosem unalmas szemlélni a családi életüket, mintha szappanopera lenne. A videóban 10 tényt fogok felsorolni, amelyek lehet sokak számára meglepőek lesznek, igaz, lesz közöttük egy olyannyira meglepő, hogy nem is igaz. Hogy melyik lesz ez a hamis állítás, az majd a végén derül ki, addig lehet tippelni. Első, zűr a névben. A magyar és sok más nyelven a szurikáta név az állattudományos nevéből származik, szurikáta, szurikátta, ami a feltevések szerint szuahéri eredetű és szirti macskát jelent. Ez nem csak azért érdekes, mert köze sincs a macskákhoz, hanem azért is, mert a szuahéri nyelv az kelet-afrikai, a szurikáta viszont Dél-Afrikában él. A másik magyar neve szerencsére nem közismert, és semmire soha nem is lesz az, ugye rendszertanilag és anatómiailag pontosabb, négyujjú manguszta. Az angol neve Meerkat, amelynek szintén elég zavaros a háttere. A dél-afrikai hollandból, vagyis az afrikánsból származik, aminek jelentése tengeri macska. Eredetileg Hollandiában a tengeri úton érkezett mókás cerkófmajmokat nevezték így, majd mivel az Afrikába érkező holland telepesek a szurikátákat is kis majmoknak nézték, így rájuk akasztották a Meerkat elnevezést. A zavar növeléséhez a magyarok úgy járultak még hozzá, hogy a 90-es évek ismeretterjesztő filmjében rendre leróka mangusztázták őket a fordítók. Igaz, rokonfaj, de mégse ugyanaz, mint a szurikáta. Szerencsére a bölcsészek lázadása a zoológia ellen csak pár évig tartott, ha már kikopott ez az amúgy jó hangzású név. Második, nem macska, nem majom. Azt láthattuk az előző pontnál, hogy rendesen megizasztották a szurikáták a naív taxonomusokat. De még a profikat is, hogy vajon hová sorolják a fajt. Az biztos, hogy nem macska és nem is majom. Külalakjuk alapján sokan menyérfélére tippelnének, de ez sem igaz. Nem a kutya, hanem a macska alkatúak alrendjébe tartoznak, és sokáig a monguzokkal együtt a cibet macskák családjába valónak vélték őket. A genetikai vizsgálatok azonban fényderítettek arra, hogy a monguszok messzebb állnak a cibet macskáktól, a fejlődési ágok 21-22 millió éve vált el, és a szurikáta és a monguszfélék családjába tartozik. Azon belül is a szociális életmódú Mungotini alcsalád részeként fejlődtek ki a szurikáták ősei a száraz szavannákon kb. 15-20 millió éve. A szociális viselkedés a száraz szavannákon óriási előnyt jelentett ezeknek az apró állatoknak, nem véletlen az evolúciós sikerük. Harmadik, akit nem fog a méreg. A szurikáták egyik kedvenc tápláléka a skorpió. Ami azért jó, mert rengeteg van belőle a félsivatagos területeken, a rossz oldala eme tápláléknak az, hogy erős mérge is van. A szurikáták ugyan rendkívül ügyesen kapják el, mely képességüket a kölykök a felnőttek által legyengített, magyarán előcsúcsalás után mozgáskorlátozottá tett skorpiókon fejleszték ki, de azért ott a kockázata egy bénító szúrásnak. Csak a szurikátákat ez kevésbé érdekli. Nem azért, mert szuicid hajlamaik lennének, hanem mert az újabb kutatások szerint jó részt immunisak az idegmérgekre.
Ez más mongoszfajokra is jellemző, akik híresek a mérges kígyó vadászataikról, de a mézborza is, amelyet csak egy időre üt ki a viperák mérge. Ez nem azt jelenti, hogy egyáltalán nem érzik meg ezek az állatok a mérget, csak nem pusztulnak bele, így azért igyekeznek elkerülni a marást vagy a csípést. Hogy működik ez a védelem a gyakorlatban? A neurotoxinok az idegsejteken lévő nikotinos acetilkolin receptorokhoz kapcsolódnak, ami azért gond, mert ezek alapból a mozgásért felelős jeleket fogadják, de nem tudják fogadni, mert le vannak kötve. Ez vezet a bénuláshoz, amely főleg a légzőizmok esetében halálos zavar. A szurikátáknál azonban egy mutáció folytán módosult a receptor szerkezete, épp annyira, hogy ezek a toxinok ne tudjanak hozzájuk kapcsolódni, a saját ingerület átvívő anyag, az acetilkolin viszont igen. Negyedik, nincs szükségük vízre. Ez különösen adaptív tulajdonság ott, ahol nincs elég víz. És az élőhelyükre, a dél-afrikai félsivatagokra és száraz szavannákra éppen a vízhiány a jellemző. Természetesen szükségük van a folyadékra, de azt a táplálékból nyerik, mert bár ragadozók, növényi részeket, lédús föld alatti gumókat is esznek. Az állati eredetű táplálékok főleg ízeltlábú, de elfogyasztanak kisebb gerinceseket és tojásokat is. Folyamatosan ásnak, keresik a táplálékot és esznek a nap folyamán, így vadon nem veszélyezteti őket az elhízás. Nem is lenne hasznos, nem igazán tudna a megnövekedett körméretével bevágódni az üregébe veszély esetén. Ötödik, üregrendszerek építője. Mert veszély az van bőven, tekintve csekély méretüket. Az égből ragadozó madarak csaphatnak le, a talajon a hiénától a sakálkon keresztül a méhész borzik vadászhatnak rájuk, de kígyók és varánuszok is veszélyt jelenthetnek. Mert a szurikáták legfőbb védelmét a kiterjedt üregrendszere biztosítja, ami minél hosszabb, annál biztonságosabb. Ezért akár 5 méter hosszú járatokat is kiépíthetnek, az alóutak rendszerének több menekülő nyílása is van. A mély üregrendszer állandó hőmérsékletet is biztosít a felszíni nagy hőingadozás helyett, hiszen ne feledjük, a dél-afrikai svédsivatagokban a nappali plusz 30-40 Celsius fok estére akár mínuszra is lecsökkenhet. Hatodik, profi őrszemek. Talán a legszurikátásabb viselkedés az, hogy két lábra állva vagy felegyenesedten ülve figyelik a tájat, őrzik a csapattársaikat az őrszemeik. Mint már beszéltem róla, sokan vadásznak rájuk, így nem árt a fokozott óvatosság. Bár a szaglásuk és a hallásuk is jó, a szurikáták látása különösen éles, a fekete gyűrű a szemek körül abban segíti, hogy a vakítófényben is jól lássanak. Megfigyelték, hogy bár minden szurikáta egyed adhat őrséget, vannak olyan szuper őrök, akik jóval többet őrködnek, és jobban meg is bíznak bennük a társaik. Az őrszemek a társaikkal folyamatosan kommunikálnak, vagy nyugtatójelzéseket adnak, vagy éppen riasztókat, azokat is az szerint, hogy milyen jellegű a veszély, légi vagy földi. Eddig összesen 29-30 különféle hangjelzést írtak le a kutatók. Ha például egy kígyó tűnik fel, akkor nem feltétlenül a menekülés az üregekbe a legjobb megoldás, hiszen oda utánuk tud csúszni. Ennek is van egy meghatározott hangjelzése, amelynek hallatára máshogy videkeznek a szurikáták, kihasználva a kígyó gyenge látását. Ekkor többen összecsoportosulnak a kígyó előtt, együtt mozogva terelik el, olybá tűnve a kígyó szemében, mintha egy nagyméretű állattal állna szemben. Ez az angol mobbingnak nevezett módszer elterjedt több kisebb társas állatnál, én magam például páviánoknál is láttam. Hetedik, szurikáta szivatás. De nem csak a szurikáták szivatnak másokat, van egy madár, amelyik pedig őket veri át. Ez nem más, mint a szerecsen drongó, tudományos nevén Dicrurus assimilis.
A bitangszárnyas ugyanis kifigyeli, amikor a szurikáták éppen leginkább belemerülnek a gyűjtögetésbe, és akkor hallat egy égi veszélyre figyelmeztető hangjelzést, mármint olyat, amit az őrszemek szoktak. A szurikáták ilyenkor természetesen gondolkodás nélkül rohannak be az üregeikbe, a finomságokat hátrahagyva, amelyeket csak össze kell szedni a madárnak. A megfigyelés szerint a kezdetben a ravaszdrongó jogosan adta a vészjelzést, vagyis tényleg feltűnt egy sas a láthatáron, vagyis vagy a bizalmat építette, vagy csak gyakorolt. Nyolcadik, a család az első. Az eddigiekből is kiviláglik, hogy a szurikáták rendkívül összetartó és együttműködő csoportokban élnek. A család tagjai jól láthatóan érzelmileg is kötődnek egymáshoz, sokat játszanak, együtt pihennek és tisztogatják egymást, gondoskodnak egymásról, a fiatalokról épp úgy, mint a betegekről és az öregekről. A csapat élén a domináns nőstény, az anya áll, így nagybetűvel, mert a nőstények között ővé a szaporodás joga. Illetve mellett a domináns hím, bár ebben nem teljesen egyöntetű a szakirodalom, valahol domináns párról beszélnek a családon belül, viszont előfordul, hogy több domináns hím is van, amely párosodik vele. A csapat többi tagja többnyire több nemzedéknyi utód. Az anya évente akár 3-4 alkalommal is fialhat, a vemhessége viszonylag rövid, kb. 70-77 nap, a kicsinek száma pedig 2 és 5 között mozog általában. A vadonban elsősorban az elsős évszakra próbálja időzíteni a pialást, amikor legnagyobb a táplálékbőség. Mivel a kölykök halandósága elég nagy a szűkös körülmények és a ragadozók nagy száma miatt, az anya elvárja, hogy mindenki az ő kicsinyeivel foglalkozzon, így az utódok gondozásában az egész csapat részt vesz, az idősebb lánytestvérek még szoptatásban is segítenek. Kilencedik, a gyilkos matriarhátus. Miatt azonban feminista ikonná avanzsálnánk a szurikáta matriarchát, jöjjenek az uralmának az árnyoldalai. Kezdjük azzal, hogy az anya tesztoszteron szintje jelentősen magasabb a többi nősténynél, ezért jóval agresszívebb és erősebb is náluk. Szigorú rendet tart és ragaszkodik ahhoz, hogy csak ő szaporodhat a családban. Bár ez szerint elvileg nem szabadna szaporodnia az alacsonyabb rangú nőstényeknek, ez mégis előfordulhat. Ilyenkor a főnőstény vegzálja és elnyomja az alacsonyabb rangot, ami többnyire a kicsinyeinek a pusztulásához vezet, sőt az engedetlen anyát száműzhetik is ideglenesen a csapatból. A matriarcha sokszor a saját kölykeinek szoptatására kényszerítheti az utódait elvesztő engedetlen nőstényt. Ritkán azonban az is előfordulhat, hogy engedékeny mutatkozik az anya, és megtöri a másikat, többnyire akkor, hogyha bőségesen van táplálék a környezetükben, de ez valóban elvétve történik így. Megfigyelték, hogy a fiatal, alacsony rangú hímek időnként éjjelente vándorútra kelnek. A genetikai vizsgálatok derítették ki, hogy hova is mennek. Pásztorútra. A rómeók ekkor más csapatok őstényeit látogatják meg. Kiderült, hogy egy csapatban született szurikáta kölykök negyedének idegen csapatbéli hím az apja. Ha a matriarcha elpusztul, egyből beindul a kemény harc az utódlásért. Többnyire a legnagyobb nőstény nyer, amely aztán a hasonló súlyú vetétársait erőzi. A tesztoszteron szintje ekkor a 3-szorosára nő, a súlya is tovább gyarapodik, így meg tudja erősíteni a pozícióját. A szurikáták más csapatok tagjaival sem jótékonykodnak, sőt kemény háborúkat vívhatnak az erőforrásokért. Ezek meglepően hasonlítanak az emberi törzsi háborúkra. Kezdetben vala a megfélemlítés, a csapatok harcra fogható tagjai felállnak egymással szemben, és igyekeznek minél félelmetesebben viselkedni. Ekkor fölmérhetik, hogy mekkora az esély a győzelemre, ilyenkor a kisebb létszámú csapat még visszavonulhat. Általában ezek a csapatok többnyire néhány családból összeállt klánok, a létszámuk akár 50 is lehet. Ha közel egyforma erőt képviselnek, akkor egymásnak esnek, és kibontakozik a közelharc. A győzelem után a V-Victis szerv érvényesül, vagyis jaj a legyőzötteknek. A győztesek behatolnak az ellenfelük üregeibe, elpusztítják azok kicsinyeit, illetve elűzik őket a teritoriumukból.
A vizsgálatok szerint minden 5. szurikátát a fajtársa nyír ki. Tehát elmondható, hogy a bájos, aranyos külső, a gondoskodó családi viselkedés kegyetlen gyilkos természettel párosul. De ne tételezzünk föl semmiféle sátáni gonoszságot, ez a természet törvényszerűsége egy olyan vidéken, ahol szűkösek a táplálékforrások és veszélyes az élet. Az a csapat marad életben, pontosabban folytatódik a vérvonal és adhatják tovább a génjeiket, amelyik a leghatékonyabban tudja uralni az erőforrásokat. Tizedik, szurikáták a közösség szellemei. A helyi népek mitológiájában és hagyományaiban a szurikáták a védelem, az önfeláldozás és a közösségi összefogás szimbólumai. Az őshonos szám népek napangyaloknak nevezik őket, azután a viselkedésük után, ahogy a hűvös reggeleken fölegyenesedve kiülnek a felkelő nap melegető sugarait várva, mintha imádkoznának. Úgy tartották, hogy elűzik a sötétségben ólálkodó ártó szellemeket és démonokat. A magasabb társadalmi szervezettségben élő bantu népeknél az Ubuntu filozófia dívik. Ennek egyik kulcsmondata Umuntu, Gumuntu, Gabantu, amit így lehet fordítani, az ember csak mások által válik emberré. A szurikátákra ezen elv példáként tekintenek, a történeteikben az önfeláldozás, az engedelmesség és fegyelem jelképei. Modern időben alakult ki egy újabb hagyomány, inkább babona. Ha a sivatagi út mentén valaki ágaskodó szurikátákat lát, akkor ott 20 km-en belül nem lesz sebességellenőrzés, biztonságban utazhat az egyszerű autós, senki sem fogja megbüntetni. Nem tudni, honnan jött ez a hiedelem, de ha én rendőr lennék, tuti szurikáta maketteket helyeznék el az utak mentén a trafipax előtt. Ez volt tehát a szurikáták 10 pontja. Vajon van, akinek a véleménye változott róluk, és már kevésbé tekint rájuk aranyos cuki állatként? Vagy csak a képeket nézegette, lehalkítva a szövegelésem, így nem rengette meg a világképét. Mindenesetre várom kommentben a válaszokat. És adós vagyok a hamis tény fölfedésével. Erre sokat kellett várni, egészen a 10. pontig. A szurikátákhoz kapcsolódó modern hit nem igaz, vagyis nincs olyan elképzelés, hogy segítenének elkerülni a gyorshajtókra vadászó rendőröket. Igaz azonban, hogy van egy modern autós hit velük kapcsolatban. Úgy tartják, hogy a szurikátákkal így jelzett útszakasz biztonságos, és az utazás szerencsés lesz. Úgy legyen. Ha tetszett a videó, örülök, hogyha követőmmé válsz, mármint a csatorna követőjévé. Van már fent jó pár állatos videó, és majd lesz több is. Ha a kirándulások, érdekes tájak, városok felfedezése is érdekel, olyasmi is van bőven. Ha pedig van véleményed a videókról, ne tűrtőztess magad, csak írd meg. Azért bízom benne, hogy szalonképes.